Hé, bocs, nem te vagy ez a BVC-s srác? De én vagyok. Maradt még 5 millió forintom a babaváróból. Tudnál valami jó kis Rolexet ajánlani? Ha van 5 perced, üljünk le és beszélgessünk. Jó, rendben. Sok jó lehetőség van, de például itt van ez a 116 710 BLNR, ez egy Batman 2018-ból. Ez körülbelül 5,5 millió forintba kerül most, papírral mindennel, úgyhogy egy kicsit még ki kell toldanod a babavárót, de ez egy nagyon jó befektetés, mert ez korábban 7-8 millió forint között ment, úgyhogy most nagyon jó áron elérhető, és ha egyszer eladnád, akkor is könnyű eladni, mert nagyon sokan szeretik és keresik ezt a modellt. Ami ennek az órának a sajátossága, az a fekete és a kék színű lünetta, illetve a kék GMT mutató. Ez egy GMT, ez két időzónát is tud egyszerre mutatni, úgyhogy ha valaki például Dubájba vagy Ázsiába utazik, egész egyszerűen csak átállítod a GMT mutatót arra az időzónára, és tudod, hogy mennyi az idő otthon, és mennyi az idő ott, ahol éppen vagy. Az összes Rolex vízálló, koronazáros óra, ezáltal ezzel is 100 méterig vízbe tudsz menni, tehát nyugodtan medencébe vagy bárhol használható, és egy nagyon ellenálló, strapabíró óra a kerámia lünettának és a színacéltoknak és színak köszönhetően. És ha neked is van felesleges pár millió forintod, és szereted a hasonló Rolexeket, keresd a BVC-t és kövess minket az oldalunkon.